1948-ban Újvidékre hivatott Nagy József a pártitkár. Azt bizonygatta, hogy Topolyának szüksége van színházteremre. Pénzünk nem volt. Egy fiatalasszonnyal és 2 derékmunkással mégis nekigyűrköztünk. Hát, mit mondjak? Céltábla voltam. Vadóc Lajos megrendülten lopkodta számunkra a téglákat, mert lassan-lassan valamennyien belátták, hogy színházra szükség van. Léderer Ferenc gerendákat szállított, cukros ládákat vertünk széjjel, mert padlódeszkát nem lehetett kapni. A létesítmény mérnöke én voltam. 1949-ben a stáb diadalmasan összeborult, elkészült a topolyai színházterem. Ekkor Nagy József újra Újvidékre hivatott, lépjünk tovább, mondta. Mi lenne a véleményem egy állandó társulatról? Olyan színészekről, akik félprofi alapon vállalnák a munkát. Ne gondolkozzam sokáig, hanem lássak hozzá a verbuváláshoz. A meglévőket állítottam csatasorba. Karna Margitot a kosárlabdapályáról csaltam be a színházba. Aztán csatlakozott hozzánk Süvegeset, a Maronka Antal, Krémer Rezső és Rózsa. Nagy Gellért Jánost a Dolgozók szerkesztőségéből cipeltem Topolyára. És Lőrinc Lajos sem tétovázott sokáig. A topolyai együttes tagjai voltak még Kollár Péter, Pósa Rózsa, Sinkó István, Kis Júlia és még néhányan. 49. januárjában gyúltak fel először a színházba hívogató lámpák, megszólalt a gong, felgördült a függöny az új színház első ünnepélyes előadásán. Közhellyé vált már a nagy-nagy igazság. Futóhomokra nem lehet várat építeni. Minden építmény szilárd talajt, alapot igényel. Még az akkora megszállottságú, fanatikusan tenni akaró Dimitrijevics Mara, meg a járási, községi, egyakarású vezetőség sem kezdhetett volna a színház megalapozásához, ha nincs már egy bizonyos alap. És ez az alap a hagyomány volt. Nem csak a topolyai község, de szinte az egész járás területén. De szorítkozzunk most csak Topolyára és a 20-as, 30-as évekre. Topolyán működött gazdakör, ipartestület, önkéntes tűzoltóság. Mindegyikben, sőt, ezen kívül más egyesületek keretein belül is működtek amatőr színjátszócsoportok. Ezek voltak hát szerintem az alapok. Az amatőrizmus és a létező közönség, vagyis a hagyomány. Hogy ez a színházat látogató közönség főként zenés darabokon nevelkedett? Igaz. Nem is igényelték az extra nevelési szándékú műveket. Merjük bevallani, ma sem igénylik. Nem igénylik az elhitetést, a mindenre képes műhősöket. A néző szórakozni akar, nevetni, vagy sírni. És milyen érdekes, mindkettőt majdnem egyformán akarja és szereti. A topolyai amatőrizmus egyik legnagyobb alakja Tilger Mihály volt. Zomborból érkezett Topolyára, már szülővárosában is színészkedett és rendezett, és ezt folytatta Topolyára kerülése után is. Előadásaikkal bejárták a vidéket, eljutottak többek között Újvidékre is. Ami mindezt lehetővé tette, az bámulatos és fáradhatatlan lelkesedésük volt. Ezek voltak hát szerintem azok a nélkülözhetetlen feltételek, amelyekre alapozva Maráék elkezdhették a színház építését.